A te mosószered is tudja. 3 erősen szennyező élelmiszer. 3 összetett, makacsfolt. Egy fehér trikó. Ebben a tesztben azt szeretnénk megmutatni, hogyan dolgozik a The EcoBuddies mosólap olyan szennyeződéseken, amelyek a hétköznapokban valóban komoly kihívást jelentenek. A teszthez 3 üzletben vásárolt terméket választottunk. Vörös tájkőrizscsirkét, lezányét és szicíliai paradicsomszószt. Tartalmaz mesterséges színezékeket is, mindhárom makacsszennyeződés egy fehér női trikóra kerül, majd megkezdjük a kézi tisztítást. Azért érdekes ez a próba, mert egy ilyen ételfolt valójában nem egyetlen típusú szennyeződés. A csirke és a sajt fehérjéket tartalmaz, a szószok és az ételek zsíradékot és olajokat, a lazanya tésztája keményítő alapú összetevőket, a paradicsomszósz pedig erősen színező növényi pigmenteket. A curry ezen felül intenzív fűszereket és olajos komponenseket is tartalmaz. Vagyis ugyanazon a textilen egyszerre jelenik meg fehérje, zsír, keményítő, pigment és más szerves szennyeződés. Itt kapnak szerepet a EcoBuddies mosólapban található szilárd enzimrészecskék. Az enzimek biológiai katalizátorok. Bizonyos szerves szennyeződések lebontását segítik kisebb, könnyebben eltávolítható részekre. Az enzimek tehát nem egyszerűen megeszik a foltot, hanem segítik annak lebontását, miközben a mosószer más összetevői és a mechanikai mozgatás együtt dolgoznak a textil megtisztításán. A paradicsom és a curry erős növényi pigmentjei nem kizárólag enzimatikus úton távolíthatók el. A jó tisztítás több folyamat eredménye. Együtt dolgoznak a felületaktív anyagok, az enzimek, a víz és a mechanikai mozgatás. Az első mosási szakaszt körülbelül 20 Celsius fokos vízben kezdjük. Ehhez fél EcoBuddies mosólapot használunk. A lap a vízzel érintkezve fokozatosan feloldódik, és a tisztító összetevők eloszlanak a mosóvízben. Ezután kézzel mozgatjuk, átforgatjuk és finoman dolgozzuk a textilt. Jól látható, ahogy az ételmaradványok leválnak, a szószok oldható részei a vízbe kerülnek, a mosóvíz pedig egyre erősebben elszíneződik. A 20 fokos kezdés tudatos. Sokan úgy gondolják, hogy a makacsfolthoz feltétlenül forró víz kell, de ez nem minden esetben igaz, sőt, bizonyos esetekben káros lehet. A modern enzimes mosószerek egyik fontos előnye, hogy alacsonyabb hőmérsékleten is működőképesek lehetnek, miközben bizonyos fehérje eredetű szennyeződéseknél a túl magas kezdeti hőmérséklet nem feltétlenül előnyös. Amikor az első mosóvíz már erősen szennyezett, teljesen lecseréljük. A második szakaszhoz tiszta, körülbelül 40 Celsius fokos vizet használunk, és ismét fél mosólapot veszünk elő. Ekkor a mosólapot közvetlenül a nedves textil problémás területeire is ráhelyezzük. A nedvesség hatására a lap feloldódik, mi pedig tovább folytatjuk a kézi tisztítást. Ez egy célzott foltkezelési lépés, mert a mosószer közvetlenül azon a területen dolgozik, ahol a visszamaradt szennyeződés még látható. Ahogy haladunk előre, fokozatosan világosodnak a paradicsomszószos és currys területek, eltűnnek a zsíros, sajtos és szószos maradványok, és újra előtűnik a textil eredeti fehér színe. A folt eltávolítás eredményét természetesen a textil anyaga, a folt kora és mennyisége, valamint a szennyeződés összetétele is befolyásolja. Ebben a videóban nem laboratóriumi körülményeket imitálunk, hanem egy hétköznapi helyzetet. Étel kerül egy világos ruhára, és azt szeretnénk eltávolítani. Valódi ételekkel, jelentős mennyiségű szennyeződéssel és végigkövethető kézimosással dolgozunk. Körülbelül 10-12 perc tisztítás után a különbség látványos. A fehér trikóról eltűnnek a durva ételmaradványok, jelentősen visszahúzódnak a curry és a paradicsomszósz, a sajt és a zsíradék okozta foltok, és a textil ismét tiszta, világos megjelenést kap. A kézi előkezelés után a ruhadarab természetesen mosógépbe is betehető. A mindennapi használatban ez sokszor a legpraktikusabb módszer. A különösen makacsfoltot célzottan előkezeljük, majd a ruhát a megszokott programmal kimossuk. Számunkra ezért fontos, hogy a The EcoBuddies mosólap ne csupán kényelmes és helytakarékos mosószerforma legyen. Az előre adagolt lap, a könnyű használat és a műanyag flakonok elhagyása csak akkor jelent valódi előnyt, ha mögötte megfelelő tisztítási teljesítmény is áll. A szilárd enzim technológia célja pontosan az, hogy a formula a hétköznapi, biológiai eredetű szennyeződéseknél is hatékony segítséget nyújtson.